Ezt a mesét Schmidt Anita küldi neked a KNTH Gyógyvarázs Mesedoktorok programon keresztül. Gyógyulj meg minél előbb! A kakas, a macska és az egérke. Világ lett nagy ment egyszer az egérke. A hegyen túl két állat jött feléje. Két lábon jár, szivárványlik az egyik, lába piros, feje búbja, vereslik. Iszonytató, bezzeg kedves a másik, bajszalat nyájas mosoly cicázik. A bundája, mintha volna bársonyból, s hozzá milyen gyönyörűen doromból. Szól magában az egérke, beédes, hajtaná is fejét már a szívéhez. De a másik egy rettentő trikácsol, az egérke majd kifut a világból. Szedi lábát, rohan lélek szakadva, otthon lassan megnyugtatja az anyja. S hogy a béke elárad az egérkén, kérdi, mit ijedtél meg szegénykém? Mindent elmond egérke a mamának, az fölsikolt, ó, te csacsi kis állat, macskát láttál, fölfalt volna a ravasz, ha nem riaszt el barátunk, a kakas.